Sziasztok, Dani vagyok, MC Sámák hívott egy Hot 16 challenge-re. Adjunk véleményt, az én véleményem kész. Hát szóval. Felteszem a kérdést, hogy miért is van ez, hogy sok kamu barátok keresztbe tesz. A sok stressz, ami mindenfele mész, az utca hangját hallgatom, hallottam én. Miért adjátok el magatok egy forintért, ami véd jobb, ha félre áll, vagy a pokol tüzé mégszer. Jaj. Vérfélre nincs már, nincs kötelék, akarsz, hogy nyakába kötelet a sok gyökér, de ha kéred még, segítek én, a hurkot majd meg feszíteném, tehetetlen tervek, ezek az elvek, voltam, nem voltam, de remélem leszek, csak egy maradtak velem, az igaz tette, remélem boldog vagy fent, az üveghegyben, veletek voltam, jóban meg rosszba, de te inkább fordulsz bele a porokba, goromba lettem, 30 és oda tettem, Hot 16 challenge-em, rémálmod leszek, elkísérlek én, a temetéseden könnyed, nem erestek én, véleményem, kérded miért ne, itt van nektek, tehetetlen tettek, meg tettek, de tükben ment elvül, csak a pokol kapuján van nyitva előtted, azok hogy nem látod, mi folyik le épp, de nem vágod miképp, éred le az életed, és hogy miért kell félned, mert itt állok, és rád várok, a Hot 16 challenge-be, a válaszra várok, barátok, rátok hozom, az igazi nagy barátok, elégetlek, nekem meg vett, merénylet lett, menj, élj vele, békességet, népességet, békesség nektek, ez volt nektek az én Hot 16 challenge-em, jó, az én név kihívottam, Kondzé Attila, Dr. Kaciki, Hatyi Attila Zsoldos és Norbert Szabó, 72 órátok van, béke.